Sziasztok, szép estét kívánok mindenkinek! Várok még egy pár pillanatot, hogy többen tudjatok csatlakozni, akik jeleztétek, hogy jönnétek élőben. Közben kérdezlek benneteket, hogy vagytok mostanában. Nagyon zsizseg a világ, nagyon-nagyon sok minden van bennünk, körülöttünk, és ez is adta az apropóját annak, hogy jöjjek most hozzátok élőben. Szeretnék sok mindenről beszélni, de ígérem, nem lesz hosszú. Na hát... Nem is tudom, hol kezdjem, de várjunk még egy picit, hogy még többen gyertek. De itt marad majd a felvétel, és meg tudjátok hallgatni. Itt van velem Szarvika, Andinak a csoda festménye. Ő itt helyet kapott az alakuló stúdióban, bár még nagyon sok mindennek helyére kell kerülni, de tudjátok, hogy költöztünk a családdal, és most lett egy szuper hely, ahova lehet jönni majd hozzám, illetve ahonnan ezek az online események is zajlanak majd a jövőben. Na, hát akkor én nem szaporítom a szót, bele is vágnék. Ugye 3 témát írtam nektek, de nyilván ez ugye mindig megy az energia jobbra-balra, és igazából én nem szeretem így kőbevésni már az utóbbi időben azt, hogy miről fogunk beszélgetni, de ígérem tartani magam ahhoz, amit ígértem nektek. Igyekszem magam tartani. Na hát, szóval, ugye nagyon sok mindenkivel beszélgetek az utóbbi időben, legyenek ezek privát, baráti kapcsolódások, hétköznapi beszélgetések, vagy akár a Boldogság Boost konzultációkon résztvevő emberek, vagy akik már a programba csatlakoznak, és azt látom, nagyon-nagyon sokan beletekerednek a saját kis hitűségükbe. Nyilván azt veszem észre én is másokon, ugye azt szokták mondani, hogy azt vesztük észre másban, ami bennünk is ott van, vagy ott volt. És erről szeretnék nektek egy kicsit beszélni, itt az önértékelés témáról, itt az első etapban. Én azt látom, hogy nagyon szuper barátnőim, ismerőseim, akik a saját szakmájukban profik, nagyon-nagyon ügyesen csinálják, amit csinálnak, és mégis egyfajta imposztor szindrómával küzdenek. Nem hiszik el magukról, hogy nekik ez működni fog. Hello, ez magamnak is szól. És gyakorlatilag ezzel sokkal kisebbé teszik magukat, visszahúzódnak a csigaházukba, de honnan is jön ez? Például, amikor ahhoz viszonyítjuk magunkat, hogy mert telített a piac, akkor rögtön ugye versenybe kényszerítjük magunkat, és nem azzal foglalkozunk, hogy mi bennünk mi szólal meg, illetve hogy mi az, amit mi tudunk adni az embereknek, hanem elkezdünk kifele figyelni. És másokra hallgatni, hogy ezt hogyan is kellene csinálni, holott én abban hiszek, és ezt tapasztalom is, hogy több dologból tevődik össze az, hogy hogyan értékeljük magunkat, illetve a tevékenységünket. Tulajdonképpen az önbizalom, mint olyan, ugye nagyon sokan azt mondják, hogy ez fejleszthető, én ebben már annyira nem hiszek. Inkább abban hiszek, hogyha cselekszel, akkor ugye a cselekvésből merített impulzusok fognak téged utána előrevinni, és azok fogják meghatározni, hogy te hogyan tekintesz magadra, illetve szia Imre, illetve a tevékenységedre. Nem tréningek kellenek itt, nem mantrák kellenek itt, hogy hangoztassuk, hogy mi mennyire jók vagyunk, vagy nekünk ezt vagy azt meg kell csinálni. hanem egészen egyszerűen, amikor beleállunk az életünkbe, és elkezdünk azokkal a dolgokkal, tevékenységekkel foglalkozni, amire mi belülről azt tudjuk mondani, hogy igen, ez az én utam, és én ezt szeretném csinálni, akkor nagyon sokszor nem tűnik könnyűnek, viszont ennek ellenére lehet könnyed. Nagyon sokan tudjátok rólam, hogy én idén nyáron hoztam egy választást, és teljes mértékben visszaálltam ebbe a tevékenységbe, amit most végzek, és ennek az volt az oka, hogy éreztem, hogy sokkal többet és más szeretnék kihozni az életemből. Nagyon-nagyon hálás vagyok az elmúlt évekért, amikor teljesen más szegmensben tevékenykedtem, és tényleg csodálatos emberekkel dolgozhattam együtt, viszont az utóbbi hónapokban, utóbbi egy évben már azt éreztem, hogy itt valaminek történnie kell, valamit változtatnom kell, mert már nem tudtam szívvel, lélekkel, örömmel csinálni azt, amit csináltam. És miért hozom ezt ide? Mert az önértékelésünkhöz az is nagyon-nagyon nagy mértékben hozzájárul, hogyha szívvel, lélekkel
tudjuk azt a tevékenységet végezni, amit végzünk, ha örömet lelünk benne, hiszen ha örömet lelünk az életünkben, akkor minden sokkal gördülékenyebben tud alakulni. Úgyhogy ehhez a felismerések témához annyit szeretnék hozzátenni, hogy ismerjétek el minden aprócska kis tetteteket, még akkor is, hogyha kitaláltátok, hogy annak milyennek kéne lennie, de nem úgy sikerült, semmi probléma, majd legközelebb másképp fog, de legalább gyakoroltatok, önbizalmat szereztetek, beleálltatok abba, amit kitárváltatok, és nem visszahúzódtatok a csigaházba, és nem valósítottátok meg, mert azt gondoltátok, hogy majd valaki mit fog szólni, hogyan fognak vélekedni az emberek. Nagyon sokszor, hogyha arra azt nézzük, hogy ki mit gondol, akkor el sem indulunk. Úgyhogy apróságok elismerése, és ugye nem az óriás dolgoktól várni a változást, hanem figyeljétek meg akár, hogyha gondoljátok, teszteljétek magatokat az elkövetkezendő napokban, itt a hétvége, talán kicsit több időtök van önmagatokra, figyelni arra, hogy mi mozdul meg bennetek, és ránézni arra, hogy mi van akkor, hogyha beleálltok, választotok, és apró pici dolgokat megváltoztattok a napotokban, az életetekben, mert az hozzá fog olyan felismerésekhez juttatni benneteket, ami aztán egy egész más képet fog mutatni, képet fog alkotni az életetekről. Ami nekem óriási segítség, az az Access Bars kezelések. Tudjátok, hogy elérhetőek nálam az Access Bars kezelések, vagy akár a facelift, ami egy picit más, az egy energetikai ránctalanítás, így szoktuk hívni. Viszont az Access Bars az egy óriási csoda, és nagyon sokan nem ismerik, még én is mindig meglepődök. Ezért szeretnék nektek most egy picit erről mesélni, de inkább így a saját élményeken keresztül. Ugye tulajdonképpen ez úgy néz ki, hogy a fejeteken található 32 pont érintésével, ami különböző életterületekért felelős, nagyon sok olyan berögzült nézőpontot, hiedelmet ki lehet oldani, ami ugye befolyással bír az életünkre. Személyes tapasztalatom is az, hogy amióta én rendszeresen használom az Access Bars-t, mint eszközt az életembe, hála a jó Istennek, Andi barátnőmnek, akivel heti szinten tudunk cserélni, vagy legalábbis jó esetben heti szinten. Ez ugye csere ugye azt jelenti, hogy akik kezelők néha találkoznak, összejönnek, és akkor adnak egymásnak Bars-t, és ez egy nagyon nagy hozzáadott érték az életünkhöz, mert sokkal könnyedebb lesz minden. Tehát azok a dolgok, amikből drámát csinálunk, azok a dolgok, amik fájdalmasan érintenek minket, azok a dolgok, amik lehet, hogy egy picit levinnének minket a gödör mélyére, és ott búslakodnánk, valahogy könnyedebben, örömtelibben tudnak megtörténni. Nyilván nem örömteli azt, ha valami szomorú esemény történik az ember életében, de ezeket is lehet könnyedebben, és lehet szabadabban, sokkal-sokkal kevésbé borulátóan megélni. Ugye én azt szoktam mondani, amikor eljön valaki egy Access Bars kezelésre, hogy nagyon sokan elvárásokkal érkeznek, nagyon sokunknak van elvárásunk a saját életünkkel és az életünk történéseivel kapcsolatban. Szóval én azt szoktam mondani, hogy ne legyenek elvárások, mert a legrosszabb, ami történhet, hogy pihentek egy órát, és relaxáltabban keltek fel, mint hogyha mondjuk egy masszázson lettetek volna. És tulajdonképpen ahhoz is szoktuk viccesen hasonlítani, hogy amikor ugye a számítógépeteken is elindítotok egy töredezettségmentesítést, ez olyan az elme számára is, hogy egy picit le tud csitulni. Ha elhalkulnak a majmocskák, akik mindig mondják a magukét, mindig meg akarják mondani a tutit, és ugye ezek a majmocskák abból táplálkoznak, amit mi a külvilágból összeszedünk. Úgyhogy ez zseniális szerintem, és nagyon-nagyon sok élethelyzetben alkalmazható, ugye nincsen korosztályi megszabás, hogy ki az, aki részt vehet bárskezelésen, ki az, aki nem. Gyakorlatilag én még a 12-13 éves fiamnak is szoktam bárskezelést adni, aki sportoló, és amikor el tudom kapni, hogy na gyerek, kapsz egy bárszt, hogy a gyerekeknél ez a folyamat sokkal lassabban, vagy sokkal gyorsabban, a felnőtteknél lassabban történik meg. Tehát felnőtteknek nagyjából egy kezelés általában 60 perc, gyerekeknek tényleg ennek a töredéke, tehát kb. 20 perc, de nagyon-nagyon nagy hozzáadott érték.
És ugye segíti azt a szemléletet, hogyha bármiben benne vagyunk, bármivel foglalkozunk, akkor sokkal kevésbé lesz bennünk az, hogyha valami nem sikerül, hogy feladjuk, kiszálljunk, mert igazából ugye azt szokta Gary Douglas, az Access Consciousness alapítója mondani, hogy a humanoidok, akik ugye alapvetően teremtő lények, idő előtt kiszállnak. Tehát nem kudarcot vallanak, hanem idő előtt kiszállnak, és nem várják meg, hogy a teremtéseik azok kiforják magukat, és megvalósulhassanak. Úgyhogy mindenkinek receptre írnám fel a bárszt. Hogyha szeretnétek, akkor Dunakeszin van lehetőségetek hozzám jönni, én óriási szeretettel várlak benneteket, és most egy kicsit off-topic, de elárulom nektek, hogy én úgy tervezem, hogy hamarosan Access Bars facilitátor legyek, ami azt jelenti, hogy még 2 helyen el kell végeznem, 2 különböző facilitátornál a tanfolyamot, és akkor már én is megtaníthatom nektek, és képzeljétek el, hogyha ráadásul valakinek kisgyerkőce van otthon, aki 16 év alatt, azt hiszem így van, 16 év alatt ingyenes a tanfolyam, hogyha felnőtt szülővel érkezik, úgyhogy figyeljétek a híreket, hogyha megtanulnátok, ez egy egynapos, 7-8 órás elfoglaltság, és tényleg bármikor, ha otthon kicsit zizibbek vagytok, akkor elő lehet venni, és lehet használni bátran. Ez olyan, mint amikor nem a gyógyszeres szekrény ajtaját nyitott ki, hanem a bársz tudásodat osztod meg a családtagjaival. Na, és akkor amiről még nagyon szeretnék nektek beszélni, ugye tudjátok, hogy van nekem egy Boldogság Boost nevű programom, azért boldogság, mert hogy nagyon-nagyon sokan kergetjük a boldogságot, és igazából azt érzem, hogy nagyon sokan meg sem tudjuk fogalmazni, hogy mi az nekünk, hogy boldogság. Igazából én azt érzem, hogy a könnyedség hiányzik nagyon sok ember életéből, és saját tapasztalatok alapján, meg az eddigi mindenféle tanfolyamok, tudáshalmok alapján alkottam meg ezt a 3 alkalmas konzultációs sorozatot, amin most már többen végigmentek, és ezután még van lehetőség természetesen folytatni is, viszont az a tapasztalat, hogy már önmagában ez a 3 alkalom nagyon-nagyon nagy hozzáadott érték tud lenni az életünkhöz. Ennek van egy előszere, egy előzménye, egy teljesen kötetlen 20 perces telefonos beszélgetés, amire online tudtok bejelentkezni. Hamarosan újabb időpontokat fogok nyitni, úgyhogy még jövő hétre azt hiszem pár alkalom van kedre és szerdára, de majd utána való héten is írok ki időpontokat, úgyhogy be fogom nektek ide tenni az élő alá is linkbe, hogy hol tudtok esetleg jelentkezni. Arról szól ez a 20 perces beszélgetés, hogy megnézzük, hogy ti hol álltok az életetekben, mi az a probléma, hívjuk problémának, de igazából én lehetőségnek szeretem hívni, mert minden problémában ott látszik a lehetőség, és ezért is írtam ma így ki ennek az élőnek a címét, hogy ugye problémákon, lássuk túl a problémákon, vagy inkább lássunk bele a problémákba, mert hogyha egy picit megnézzük őket, akkor tulajdonképpen, amit ma problémának élsz meg, az lehet, hogy az életed legnagyobb lehetősége, és lehet, hogy csak egészen egyszerűen, ha másképp nézel rá, ha másképp tudod integrálni az életedbe azt az információt, hogy így érkezik, akkor lehet, hogy ez egy nagyon nagy hozzáadott érték lesz. Úgyhogy tehát Boldogság Boost 3 alkalmas konzultációkra szeretettel várlak benneteket, ezek teljes mértékben online történnek, és hogyha jönnétek, akkor minden esetben megelőzi egy 20 perces ingyenes telefonos beszélgetés, ahol feltérképezzük, hogy mi az az életterület, amint ti leginkább változtatni vagy dolgozni szeretnétek. Hiszen, hogyha adott életterületen nem érzed jól magad, bármelyik életterületről is legyen szó, én hiszek benne, és egyre inkább beigazolódik, hogyha te magad jól tudsz lenni, ha jól érzed magad a bőrödben, ha mersz önmagad lenni, ha nem azzal foglalkozol folyamatosan, hogy jaj, mit fog szólni, ha nem tudom, szomszéd Manyi néni, ha én most valamit elkezdek megvalósítani, vagy a nem tudom én kicsoda, akkor már önmagában egy sokkal kiegyensúlyozottabb életet élhetsz. És tulajdonképpen te fogod kormányozni az életed hajóját, mert minden energia, a te energiád fogja az életedet meghatározni, és hogyha egy picit le tudod tenni az aggódást, le tudod tenni a görcsösséget, akkor
akkor rögtön sokkal, de sokkal szabadabb leszel. Én ezeket hoztam nektek, illetve van még egy hírem, képzeljétek el, talán meséltem már itt róla korábban, akkor még csak terv volt, most már megszületett. Készítettem egy e-bookot, aminek az a címe, hogy döntés versus választás. Ugye nagyon sokan beletekeredünk a döntések szilárdságába az életünkben, viszont hogyha merünk választani, és ha választunk, akkor egy sokkal könnyedebb térből tudunk akár végérvényes döntéseket is hozni az életünkben. Ez a kis munkafüzet, ez elérhető, azért mondom így, mert tulajdonképpen ez egy e-booknak készült, aztán közben, amikor készítettem, akkor úgy döntöttem, hogy inkább ez egy feladatokkal, önreflexiós feladatokkal, kis jegyzetrésszel teletűzdelt kis munkafüzetecske, aminek az a sajátossága, hogy ki tudjátok nyomtatni, ki tudjátok újra meg újra tölteni, mert ugye mindig más és más az, ami ilyenkor előjön, úgyhogy ezt is szeretettel ajánlom nektek, hamarosan ennek az elérhetőségét is be fogom ide a csoportba tenni. Na hát nem tudom, hogy vagytok most, én nem látok itt ezen az eszközön hozzászólásokat, de hogyha bárkiben bármi felbukkant, akkor bátran akár itt az élő után hozzászólásban, vagy nekem privátban küldjétek el, nagyon szívesen beszélgetek olyan dolgokról, és igazából az a célom, hogy olyan dolgokról legyen szó, amik benneteket foglalkoztatnak, amik nektek hozzájárulás az életetekhez. Úgyhogy én nagyon-nagyon örülök, hogy itt voltatok többen, nagyon örülök, hogy én itt voltam, tervezek több ilyen élőt, és nagyon sok-sok mindent a jövőben, úgyhogy nagyon csodás hétvégét nektek, legyetek jók, legyetek jól, sziasztok!